Sziasztok emberek! Én Bálint Ninja vagyok. Hívhatok úgyis, hogy Bálint ügynök, Bálint Gamer, meg ilyenek. Na, itt vagyok Vandával, aki Sziasztok! úgy hívnak, hogy Macska. Most meg mondd meg, hogy miért hívnak úgy, hogy Macska. Honnan tudják? Mondjuk, hogy kellene legyen egy okot. Na gyere, menjünk. Már úgy volt kedvem, hogy ezt a zsibba. Gyere, PvP-zünk! Oh shit! Várj, nekem nem is kellenek fegyverek. Nekem épp hogy nem kell. Melyik van szépen? Piros. Már volt pár videónk, ezen még lesz egy videónk, és ezzel a mappal már be is terveztünk. Hát még van egy csomó jó titka, és ezt mindent fogjuk tudni. És hát mit mondjak, hogy azt, hogy Vanda is jöjjön és csatázzunk. Véres csata lesz ez, emberek. Véres csata, úgy ahogy hallottad, Vanda, véres. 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 Na, hol van? Ó, nagyon türelmetlen vagy. Na gyere, mutasd magad. Na gyere, mutasd magad. Ah, shit. Oh. Ez az legalább megöltelek. Olé. Bom, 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 bom. Sziasztok. Halljátok? Szegény van, de most hátrál. Előtte szövet golyóját. Megyek én is utána. Na, itt vagy Vanda. Na, lőjük ki a golyókat arra. Magmára? Nem esik magmára. Fuck, de magmára esik. Fuck. Na jó. Az a lényeg, hogy megmaradt nekem a fegyver. Aj, nem maradt meg semmi. Hát igen. Haha, én fel vagyok a lámpán. Hát én nem ajánlanám, hogy feljöjj te is. Emberek, csak megsugok nektek valamit. Használjátok az MCPM Mastert, és akkor tudtok csalni, és betehettek magatoknak akármilyen fegyvert. Még elpusztíthatatlant is. Még berakok egy ilyen botot. Egyet. 64 nyíllal, és plusz még 64 nyíllal. De ez maradjon köztünk. Na jó, Vanda, gyere. Én várlak. De ha lehet, gyere a pirosnál. Ott várlak én téged. De gyere a pirosnál. Gyere ide. Haja! Átverés! Ja! Ja! Puff! Oh, boom! Megöltem, emberek! 3 a 10-ből. Oh shit! Tudod milyen? Igen, tudom. Kilépés. Nem. Bosszú. Nem. Harag. Nem. Halál. Nem. Mindegy nekem. Gyere Marbé! De most tényleg gyere a kéknél. Ott is van neked egy meglepő. Ott van neked a legjobb meglepő. Na tudod mi? Inkább oda megyek hozzád és megöllek. Nem, Robbi, találkozunk volt. Aha. Fuck. Leesek, hát ilyen nincs. Emberek! Sajnálom, hogy ezt muszáj volt lássátok, de most hát Vandával együtt éltem. Én hamarabb felérek, mint ő.
Haha! Legrange. Ó, igen? Én tudok nyilazni. Hehehe. Adieu. És sok sikert a lávánál. Hehehe. Látják emberek, épp ezért nem jó lámpánál ülni, és ne legyen nálatok ijesztve. Ez a legszerencsétlenebb dolog. Na jó, akkor adok neked is. De nem ma. Látják emberek? Még csak alig, ha csináltam neki valamit. Tudod, mit akartam mondani? Gyere már, én rád akarom hagyni a nyilaimat. Hey, de akkor én is kérek. Jó, akkor neked pont készítek mérgezett nyilakat. Oké. Adok erre azt. No, emberek, nézzék, hogy elkapom. Megöltem! És az összes cucca a lábába esett. Emberek, lássák ezt sok szeretettel. Mert ezt ő kapja tőlem. Megérdemli. Mi? Kilépés? Igen. Bosszú? Hát inkább bosszú, mert hát ha folyton fogsz félni, úgy nem fogsz legyőzni senkit. Én csak annyit mondok. És a hógolyót nem még hozzad, mert az nem fog fájni senkinek. Csak zárójelben mondom. Meg már azt a tezetet. Jó, megengedem, hogy felvegyél egy csomó cuccot, de aztán meg megöllek. Miért? Hol tisztítsuk meg hógolyókat? Az shit. Haha, én túléltem! Oh shit. Oh! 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 Látják emberek? Kilépett. És a testvére bejött. Ha ő nem fogja tudni legyőzni, senki sem fog tudni. Igen, hallották? Visszajön. Nem fog segíteni neki, mert meg fog halni. Értik? Elég, ha belelövök egy nyílvesszőt, és aztán már csak haldoklani fog. Mérgezett vagy sorvasztó nyílvesszőt fogok használni? Azt gondoljátok ti meg. Nekem is adjál, mert így nem ér, hogy te használhatsz nyilat, és én nem használom. Bum! Megöltem a testvéremet. És nem hagyom Vandát, az unokatestvéremet. És hagyom Vandát és az unokatestvére. És a testvére. Vanda az unokatestvérem, és a testvérem ellen fog harcolni. Unokatestvér testvér ellen. Haha! Vajon ki fog nyerni? És vajon ki fog veszíteni? Miért egy kijöttem? Várj már meg! Az, aki ölöm meg az ellenségeimet. Boom! Látják emberek? Hozzávágta a telefonját volna a paplanynak. Az változ inkább. Igen. De ne felejtsük el, a testvérem. Tehát most az fog nyerni, aki le fogja győzni a testvéremet. Tehát én fogok nyerni, mert én fogom megölni először a testvéremet, mert csak én tudom, hogy hol van. Nem, igazából fogalmam sincs, hogy hol van. De az idővel majd... De amúgy tényleg hol van? Említhetlek? Nine. Nem. Jé, kilépett. Jön fel. Jaj, ne.
Jaj, ne. Engem. De megöllek. Nem akarom. Ó, hallják, milyen cuki. Azt mondja, hogy nem öljen meg, mikor ő egy csomagon trollkodást csinált velünk. Na, emberek! Szerintetek mit csináljak vele? Öljem meg, vagy segítsem őt? Öljed meg! Öljed meg! Jó, akkor megöljük. Nem, nincs öt. És akkor... Nem akarok meghalni. Jaj, de cuki, hallják! Engem fog megölni. De engem nem. Ti ketten fogtok harcolni, és kész. Szupi. Jó, de nekem... És aki nyerni fog, megkapja az én íjászbotomat és a nyilvesszőimet. Nekem nincs is kardom akkor. De, emberek, most ez különleges volt, mert hát a testvérem kihívta az unokatestvéremet harcba. És én vagyok a mester. Oh, yeah. Jaj, de cuki, hallják. Most le fogják győzni egymást, vagy meg lesznek ölve ők. Ők választanak, hogy nyer. Ők választanak, ha együtt lesznek, vagy együtt megöljük őket. Nem mindegy, melyikek vagytok ti. Úgyis harcoltok. Na jó. Emberek! Hol vannak ezek? No, nem szabad feljönni a lámpára. Csak én szabad felmenjek a lámpára. Nem, Robi. De, Nem. de, úgy érdekes. Nem. Akkor nem szabad. Húps, valaki túl magasról esett le. Hallják, már csúfolkodik már. Szegény. Emberek, tanulják meg önök, hogy az élet nehéz, de együtt legyőzhetik. Így kicserélem a páncélomat azért biztonság kedvéért. Hallják? A testvérem feltöltötte a tabletjét. Vissza fog szállni azon perc, és megmutatja Vandának, hogy ki a főnök. De ezt a másik videóban fogják meglátni. Tehát maradjanak itt, mert fog következni a legszebb harc az uncsim közt és a testvérem közt. Maradjanak velem, adjanak egy lájkot, vagy iratkozzanak fel, és írjanak bubek. Írják, ha akarják, hogy Dávid győzzön, vagy írják, hogy Vanda győzzön. Melyik győzzék? Én akarok. És Én. te, Vanda, miért akarsz nyerni? Miért akarsz nyerni? Te miért akarsz nyerni? Kapja meg azt a diát. Én akarok nyerni, De miért? mert akarok harcolni. Hallják, emberek? Jaj, de cuki. Ez mondod, hogy már nem csata. Na jó. Szegény gyermek, úgyis ő fog nyerni. Robi! Na jó. Sziasztok, emberek! Iratkozzatok fel. Adjatok egy lájkot, és köszönj, Vanda! Sziasztok! Szegény.